Szia! Hogy vagy? Hm? Minden rendben? Nem mondod el, igaz? Laura tehet róla. Nem tisztáztatok semmit. Nem, dehogy, vele minden rendben. Azért nem kell ennyire védeni, sokat tett érted, az biztos, de nincs mitől félned. Hidd el. Semmi baj, mindennek vége. Semmi közön nincs hozzá. Komolyan. Drágám, légy szíves, ölelj meg. Hé, ne csináld ezt. Nincs semmi baj. Most csak a gyerekünkre gondoljunk. Nekünk nincs gyerekünk, Luca. Miket beszélsz? Ő nem a te fiad. Nem te vagy az apja. Hogy mondhatsz ilyet? Ernesto Longhi az apja. Gloria, hogy tehettél velem ilyet? Miért csináltad? Hogy magamhoz kösselek, hogy ne veszítselek el, Luca. Minden igaz, amit Laura mondott. Longhi még Franciaországban megpróbálta megerőszakolni, de nem sikerült neki. Engem viszont megerőszakolt, és terhes maradtam, és... És mi? Az anyám kényszerített, hogy hallgassak. Ezért nem mondtam meg, ne haragudj. Én nem akartam. Én nem akartam, Luca, kérlek. Ne érj hozzám! Ne érj hozzám! Luca! Gloria. Mindent elmondtam, Laura. Mindent. Elrohant. Ki volt borulva. Menj utána, szüksége van rád. Menj. Jól van. Köszönöm. Igen. Szerint most is jó érzem magam. Luca! Bemutatom a nagy Longhi professzor. Egy ilyet nem könnyen felejt el az ember. Nagyon talpra esett lány. Ahhoz nem fér kétség. És mindenre hajlandó. Ha jól értem, azt mondja, molesztálta magát. Ernesto, ne izgasd magad. Laura nagyon szeret hazudozni. Annyira, hogy már nem hisz neki senki. Nem így van? Azt hittem, legalább te hiszel nekem.
Rosszul van? Luca! Hol van? Hogy? Hol van? Mi történt? Ó, Luca! Átkozott! Te átkozott! Megöllek, Istenre! Esküszöm, megöllek! Luca! Megöllek! Ne bolondultál! Luca! Luca, engedd el! Igen, megbolondultam! Bolond voltam, hogy az apámnak tekintettem! Bolond voltam! Drágám! Hogy érzed magad? Hogy vagy? Átkozott! Luca! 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 Esküszöm, én nem tudtam semmit. Luca! Luca, mit akarsz most csinálni? Ugye nem akarod feljelenteni? Nincs elég büntetés arra, amit tett Linda. Luca, figyelj rá! Tönkretette az életem! Remélem az övé is darabokra hullik.